Na kérem szépen, egy rövid telefonos videó, ilyen még nem volt, nem szoktunk telefonnal videózni. Itt vagyunk Omasán, akarom mondani itt az őskóvónál, még Omasa előtt, és ezt a kis kiállítást megmutatom. Itt van ez a pince, amit sokszor látni a Miskolcon láttam csoportokban. Hogy nézzük bele? Itt csak ott megy, jobbra-balra megy el. Azt hittem, hogy ez csak egy ennyi. Igen, itt tárolnak különböző régebbi dolgokat. Szóval ez én bányászati múzeum, különböző bányagépekkel. Itt például a támokat mutatja, illetve a szállító szallagot, hogy hogy nézett ki annak idején. Így nézett ki. Illetve, hát ez valami gép. Na hát nagy a szakértelmünk, látjátok. Ez is valami óriási dolog. Van ilyen karja is. Hát ezt már nem lehet mozgatni. Nézzük végig. Ez valami henger lehetett. Igen, ezzel hengerelték. Tehát ezek nem csak bányagépek vannak itt, hanem a vasgyártáshoz szükséges gépek. Ez egy henger volt, ez is egy henger volt itt. Ez pedig valami hatalmas, nagy, brutál fogaskerekes történet. Ez itt egy kézikocsi. Ez gondolom egy elkészült, hát valami hatalmas nagy kerék. Lentkerék vagy valami. Nem tudom micsoda. És itt pedig a kéziszerszámok, amikkel dolgoztak. Hű, micsoda különböző fogaskerékhajtások, kupkerekekkel, fogaskerekekkel, stb. Talán valami fúró lehetett ez, abból ítélve, hogy ott mintha meg lenne fúrva ez a dolog. Ez se kicsi. Valami szíjhajtás lehetett ezen, vagy valami ilyesmi. Fiúk azok nézelődnek. Na hát, van itt még látnivaló. Vitlafülke. Siemens típusú. 60-tól 2004-ig használták. Ez volt a fülke, ez pedig valami kis gépház, amivel a csörlőt, vagy hát ez lehetett a gépház, ez a fülke, ezzel pedig a csörlőt irányították, amivel húzták ugye a csilléket, amikben szén volt régen, hát már most nincs benne, ugyanis, de már rögzít, hát tologathatta valaki. Ez itt milyen masina? Ja, ez húzta egy mozdony. Bánya mozdony, nézzétek csak. Na hát ilyet is ritkán látni. Itt foglalt helyet az ember. És akkor ezzel itt... Hát ezt lehet még tekergetni mai napig. Nyikorog. Itt van a laprúgója. Itt a bánya. Jel. Itt foglalt helyet valaki, gondolom valami kezelő. Itt pedig... Hát valami kábelt vihetett. Na hát, itt van a kis múzeum. És még egyszer a szállítószallag, kis támokkal. Egyébként, hogyha itt jártok Omasán, itt az őskónál, itt van mellette a pisztrángos is, biztos sokan járnak ide, akkor érdemes ezt megnézni, meg lehet állni. Jó kis parkoló, és akkor ezt meg lehet nézni. Egyébként meg annyira
okos voltam, hogy ezen az oldalán vannak a feliratok. Én megpróbáltam itt kitalálni, hogy mi volt. Ez a kézi szerszám. Engedélyben használt bugafogók. Ez pedig, én ezt egy fúrónak tippeltem, és mennyire jó a újmassán öntött fúrógép. Kitaláltam, hogy fúrógép, és tényleg ez volt. Na és azt kitalálod, de hogy micsoda? Nem, most a... Ezt kitalálod, de micsoda? Nem tudom, Laci, és most nem veled foglalkozom, hanem a nézőknek. Igen? Mondom el, hogy micsoda. Jó. Ez egy sínnyugasztó, ha mi más lenne? Ha te is arra gondoltál? Itt futott benne a sínszál. Itt futott benne valahol a sínszál, és ez a lyukasztó lehetett, ami kiukasztotta a sínt. Imádom, hogy egy kicsit izgalmasabb, hogy mégis tudjuk, hogy mi micsoda. És van még itt egy pár, amit nem mondtam. Mint például ez. Esztergapad állványa. Ez egy esztergapad volt, gyerekek. Na hát, minden kiderül. Hengerpár. Ezek hengerek, hát ezeket arra is tippeltem. Finom hengerdei, mutatom még egyszer, hogy miről beszélek. Finom hengerdei trió állvány 1936-ból. Ezt sem tudtuk mi. Ez pedig egy menetmángorlógép. Ha, tehát a meneteket, csavarokra a meneteket ezzel mángorolták rá. Ott futott benne valahol végig az anyag. Itt jött ki. És akkor ott képződött a menet. Nagy olvasztó dugaszológépe. Nem sokat működött 87-től 96-ig. És még ez volt az, amit én nem fejtettem meg. Ez már egy bányagép lesz. Jaj, mutatom nektek. Hát, pajzsegység. Igen, a pajzsegység. Na hát, remélem, hogy tetszett nektek ez a kis egyszerű telefonos videónk, ilyen még nem volt. Úgyhogy ezt is megnéztük. Megnézzük még erről a kis mozdonyról, nincsen valami információ máskor, de amivel rossz oldalon kezdtem el a videózást, hogy ne lenne. Ez egy bányamozdony, ugye? Ezt megfejtettük. 67-től 2004-ig üzemelt. Hát szerintem lyukóba, de azért erre ne vegyetek mérget. De gyanítom, hogy ott... Hát akkor búcsúzom is. Tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!